Egy jó barátommal elhatároztuk azt, hogy ha törik, ha szakad, akkor is kimegyünk Hollandiába. Szűkös anyagi körülményeink miatt a stoppalást kellett választani, de nagy szerencsénkre egy jó barátom Angliába tartott vissza autóval, és így el tudott minket vinni Hollandia déli részéig. Onnan már vonattal mentünk fel Amsterdamba. Mert ez a főváros és rengeteg a látnivaló. Itt meg lehet csodálni az egyedi nevezetességeket is, mint például a piros lámpás negyed. Láttuk még a Dómot, az Ajax csarnokot és az Amstelt is. Purmerendben és Volendamban voltunk még. Purmerend 800 éves évfordulóját ünnepelte, de nem volt semmi érdekes, így tovább tartottunk Volendamba. Volendamban nem látunk csak fapapocsokat és szélmalmokat. A szállásunk az nem volt, de nem is nagyon szeretnék róla mesélni, hogy hol, hogyan, mikor aludtunk. Busszal. Mivel nem volt elég pénzünk, így Bécsben le kellett szállnunk. De ez már más történet. Szerintem ideje lenne már minőségben utazni. Mi lesz, szavaztunk!